Felkérem Kolácsolom urat, hogy nyissa meg a 22. szarvasbőrű Európa-bajnokságot. Hát hozzászokás színzet csak versenyzői Timo Estonian, Mike Nagy, András Mari, Nákusz. Meredek ősz vagy homokfalakban fészkelnek. Az alul kiásásának feladatot jelent, némelyik üreg a 2 métert is meghaladhatja. Az ékes tollú szivárványmadarak meglehetősen kedvelik a társaságot, így telepesen költenek. Fiókáikat felváltva etetik, lakóhelyükön sokszor parti fecskékkel is osztoznak. Palju õnne meile kõigile, et me oleme jõudnud siia, siin kus me oleme ja loodame, et lipud lehvivad peale võistlust kõrgelt. Vastamid koju. Ja. Az Izsák melletti Kolontó a Nemzeti Park legnagyobb édesvízi. Nagyon szépen köszönöm. Ismét a third place. Tomás Teszki, Csehország, 90 ponttal. A második helyezett 3 pont különbséggel. Kasper Máté, Magyarország! És a 22. szarvasbőrű Európa-bajnokság győztese, bajnoka, 2 ponttal megelőzve a második helyezett magyar versenyző, Innar Úsz! Terviseks! Terviseks! Eesti! Täna oli midagi sellist uskumatut, mida ma kujutan ette, et Baltimaade ajaloos pole tükil ajal juhtunud. Et see, mida me saavutasime, näitab seda, et harjutamine viib sinna punkti, kuhu siin me nüüd jõudsime. Ma ei saa siiamaani aru, mis toimub veel. Sellepärast, et meil ei ole isegi lippu kaasas, et me ei ole tulnud võitma siia, ma arvan, et saame kuskil keskmise koha. Aga näe, ära tuli.
Läks hästi. Esimene võistlus päris hea tulemus. Ja palju õnne Innarile. Happy? Yes, very happy, very happy. It's unbelievable. You're the best. And the winner of the 22nd European Championship of Stackbowler is Inar Uus from Estonia with 95 points. I would like to ask Zoltán Boroshenka, because this is the art of Zoltán Boros. You can meet the artist.